low-code fejlesztés azt jelenti, hogy különböző előre definiált Lego kockákból, komponensekből állítjuk össze a szoftvert, és nem feltétlenül kell a fejlesztéshez fejlesztőt vagy fejlesztői tudást igénybe venni. Az én célom az, hogy úgy mutassam be neked az Application Express, mint low-code eszközt, hogy abban milyen problémákat tudsz megoldani, milyen olyan üzleti kihívásokat tudsz kezelni, ami aztán segítségedre lesz a mindennapi munkavégzésed során. Reményeim szerint a videók megnézése után te is képes leszel egy önálló alkalmazás fejlesztésére, ami nem hasonló egy AI által generált alkalmazáshoz vagy szoftverhez, hanem valóban minden olyan kritériumnak megfelel, ami hosszú távon is ezt a szoftvert használhatóvá, üzemeltethetővé és továbbfejleszthetővé is teszi. Ma már minden szoftverrel működik. Nem is kérdés, hogy a folyamatainkat, a munkánkat azt nem kockás papíron végezzük, hanem mindenhez szoftvert fejlesztünk, szoftvert hozunk létre. Ugyanakkor a szoftverfejlesztés számos kihívással is küzd. Különösen egy nagy vállalat vagy bármilyen vállalkozás esetében nagyon sok problémával szembesülünk, mikor egy problémát szoftveresen szeretnénk megoldani. Ilyenek például a költségek. Nagyon drága, sokba kerül, sokáig tart, vagy a másik gond, hogy nem találunk fejlesztőt. Egyszerűen olyan sok a digitalizációs igény, főleg a Covid óta, nem csak Magyarországon, hanem a világon is, hogy nagyon-nagyon nehéz ezt a sok-sok feladatot, ami előttünk áll, megoldani, és mindezekre valamilyen megoldást nyújtani, megoldást adni. Általában az IT terület a legjobb esetben is azt tudja nyújtani, hogy megcsinálja azt, amit tőle kérnek, de persze sohasem szokott sikerülni. Ebből aztán nagy feszültség van az üzlet és az IT területek között, mert nincs, aki megcsinálja azokat a fejlesztéseket, amikkel hatékonyabban lehetne dolgozni. Erre a problémára egy nagyon jó válasz, egy nagyon jó megoldás a low-code fejlesztés, ami azt jelenti, hogy különböző előre definiált Lego kockákból, komponensekből állítjuk össze a szoftvert, és nem feltétlenül kell a fejlesztéshez fejlesztőt vagy fejlesztői tudást igénybe venni. Hogyha igénybe is veszünk ehhez a feladathoz szakembert, sokkal gyorsabban, akár fele annyi idő alatt, vagy még rövidebb idő alatt egy olyan eredményhez juthatunk, ami már értékelhető és használható. Mi is tehát a low-code? A low-code tehát egy olyan fejlesztési módszertan, ahol különböző előre definiált komponensekből építkezünk, nagyjából deklaratív módon állítjuk össze az elért végeredményt, a szoftvert magát, ugyanakkor van lehetőségünk ezeket a komponenseket módosítani is, van lehetőségünk a beavatkozásra. Tehát a low-code ez egy olyan fejlesztői eszköz, ami különösen egy vállalatnak az életében nagyon hatékonyan segítheti a digitalizációs folyamatokat. Ebben a videósorozatban én az Oracle Application Express low-code rendszert szeretném bemutatni. Azért esett a választásom erre az eszközre, mert véleményem szerint az Oracle nagyon jól megoldotta azt a problémát, azt a dilemmát, amikor is egymásnak ellentmondó feltételeknek kell megfelelnünk egy low-code eszköz használata során. Igazából, hogyha egy keretrendszert használunk, akkor az a keretrendszer amellett, hogy segít bennünket, gyakorlatilag korlátozza is a lehetőségeinket. Tehát, hogyha előre definiált komponensekből építkezünk, akkor gyorsan haladunk, viszont ezek a komponensek olyanok, amilyenek, és hogyha nekünk speciális igényünk van, speciális feladatokat szeretnénk megoldani, akkor akadályokba, falakba ütközhetünk. Az Oracle Application Expressben ez az ellentmondás nagyon jól feloldásra került, mert amellett, hogy nagyon gazdag az eszközkészlet, amit használhatunk, ami kész van, ami rendelkezésre áll, hogyha jobban meg akarjuk ismerni, és jobban el akarunk mélyedni egy-egy problémának a megoldásával, legyen szó a dizájnról, a működésről, az adatoknak a kezeléséről, akkor ezt megtehetjük. Az elkövetkező részekben egy konkrét szoftvert fogunk megvalósítani, amely egy konkrét üzleti igényt, egy konkrét üzleti problémát old meg, és ezen keresztül szeretném bemutatni ennek a low-code eszköznek a lehetőségeit, és reményeim szerint a videók megnézése után te is képes leszel egy önálló alkalmazás fejlesztésére, ami nem hasonló egy AI által generált alkalmazáshoz vagy szoftverhez, hanem valóban minden olyan kritériumnak megfelel, ami hosszú távon is ezt a szoftvert használhatóvá, üzemeltethetővé és továbbfejleszthetővé is teszi. Tehát akkor vágjunk is bele. Tegyük föl, hogy a munkahelyeden Excel-t használsz, és mint sokan mások, Excelben próbáljátok megoldani azokat a problémákat, amit azok a szoftverek, amiket használtok, nem képesek kezelni.
Az elmúlt években nagyon sok vállalatnál szembesültem ezzel a problémával, hogy gyakorlatilag a működésnek a nagy része Excel táblákra van alapozva. Azt gondolom, hogy ennek az az oka, mert az Excelben nagyon könnyű látványosan, gyorsan előre haladni, létrehozni dolgokat, teljesen kontrollba vagyok azzal, amit csinálok, látom, hogy mi történik, könnyen tudok beszúrni egy sort, egy oszlopot, ki tudom színezni a fontosabb információkat, és így tovább. Ha mondjuk te Excelből szeretnél jobb lenni, és rá tudod beszélni a főnökedet arra, hogy küldjön el egy Excel oktatásra, nagy valószínűséggel ott az történne, hogy végigmentek az Excelnek a lehetőségein, menüpontjain, képletein, és aztán jó sok tényanyaggal, vagy jó sok száraz tudással térsz haza erről a tanfolyamról, amit aztán valahogy be kellene tudnod építeni a mindennapi működésbe azért, hogy sokkal hatékonyabban tud végezni a munkádat Excel táblában. Az én célom az, hogy úgy mutassam be neked az Application Express, mint low-code eszközt, hogy abban milyen problémákat tudsz megoldani, milyen olyan üzleti kihívásokat tudsz kezelni, ami aztán segítségedre lesz a mindennapi munkavégzésed során. Tehát egy esettanulmány alapján mutatom be az Apexnek az alapműködését. A következő részekben egy HR ügyintézőnek a bőrébe bújjunk, aki eddig egy Excel tábla segítségével követte az adott pozícióra a jelentkezőket. Nézzük is meg, hogy néz ki ez az Excel tábla, amiben az ügyintézőnk eddig dolgozott. Itt találhatóak azok a jelentkezők, akik jelentkeztek erre a pozícióra, névvel, e-mail címmel, telefonszámmal, a beérkezés időpontjával, honnan érkezett a jelentkezés, és aztán a toborzási folyamat, ahogy megy előre, mindenféle egyéb események és történések is rögzítésre kerülnek. Ilyen módon minden jelentkező éppen egy bizonyos státuszban tart a folyamat során. Természetesen ennek a folyamatnak az eredménye az lesz, hogy egy valaki lesz a befutó. Mindezt a folyamatot tehát az ügyintézőnknek pontosan figyelemmel kell kísérnie, és rögzítenie kell azt, hogy melyik jelentkező hol tart a folyamatban. Visszatérve tehát az Oracle Application Expressre szeretném nektek megmutatni, hogy ebből az Excel táblából hogyan lehet néhány perc alatt alkalmazást generálni. Első lépésben le kell mentenünk a Google Sheetünket Excel formátumba, ezt fogjuk tudni majd az Apexbe importálni. Természetesen mindenhez szükségünk van egy Oracle Application Express környezetre. A későbbi részekben majd be fogom mutatni, hogy hányféle lehetőséged van arra, hogy regisztráljál akár ingyenesen is, és el tudjad kezdeni ennek az eszköznek a használatát. Most egyelőre a saját környezetembe belépve, rögtön itt találom az Application Builderben magam. Hozzunk létre tehát egy alkalmazást. Az alkalmazásomnak adok egy nevet, legyen a neve mondjuk MyHire, és magát az alkalmazást az Excel táblám alapján fogom felépíteni. Kiválasztom tehát az Excel fájlt, az Apex rögtön felismeri az Excel fájlnak a szerkezetét, kell adnom egy nevet annak a táblának, ahová az adatok majd az adatbázisba kerülni fognak. Igazából módosíthatok az adatoknak a szerkezetén, hogyha szeretnék, vagy az oszlopoknak a nevén vagy típusán. Ezzel most nem kell foglalkoznom, egyszerűen csak betöltöm az adatokat az adatbázisba. Ugyanis minden Apex alkalmazás mögött adatbázis található, egy Oracle adatbázis, amiben gyakorlatilag korlátlan mennyiségű adatot tárolhatunk. Itt egy wizardról vagy egy ilyen varázslóról van szó, ami rögtön indulásképpen fölkínál nekem néhány oldalt, amit majd kezelni fog az Apex alkalmazásom. Tehát ebből az egy Excel táblából rögtön generálódik 5 különböző oldal, ezeket mindjárt meg is fogjuk nézni. Természetesen ebbe bele lehet nyúlni, például nem sok értelme van a telefonszámokra egy diagramot készíteni a dashboardban, ezért azt javaslom, hogy válasszunk helyette valamilyen más adatot, mondjuk a jelentkezéseknek a státuszát, vagy a jelentkezések beérkezésére sem különösebben van értelme diagramot rajzolni, de most ezeken lépjünk túl, talán érdemes lenne még a dashboardunkon megjeleníteni a nyelvtudást. Természetesen, ahogy említettem, ezeket szabadon módosíthatjuk, és aztán majd, hogyha megtanuljuk az Apex alkalmazásnak a fejlesztését is, menet közben is számtalan lehetőségünk lesz beavatkozni az alkalmazásunknak a működésébe. Létre is jött az alkalmazás a toborzás Excel táblánk alapján.
Nézzük, hogy milyen oldalakból áll az alkalmazásunk. Rögtön itt van a dashboard oldal, ahol az Apex alkalmazás rögtön le akar bennünket nyűgözni, hogy néhány kulcsadatra alapból milyen grafikont, milyen megjelenítést tudott a számunkra generálni. Itt láthatjuk például azt, hogy a mostani jelentkezők milyen arányban, milyen státuszban állnak, honnan érkeztek. Tovább lépve egy úgynevezett faceted search-öt láthatunk, ahol nagyon könnyen tudunk szűrni az adatainkra. Ezeket a szűréseket tudjuk egymással kombinálni is, és természetesen még egyéb szűréseket is megfogalmazhatunk, és az is látható itt, hogy nem minden oszlop került megjelenítésre, és nem is jó formátumban, de a későbbiekben ezeket majd még részletesen megnézzük. Most ez szerint a szűrés szerint 4 olyan jelentkező van, aki telefonos interjúra vár, vagy pedig elészűrés alatt van, és a forrása az ajánlás útján érkezett, azaz ajánlás útján jelentkezett erre a pozícióra. Magában a riportunkban meg tudjuk adni, hogy milyen adatokat szeretnénk megjeleníteni és milyen formátumba. Természetesen itt az adatokat tudjuk szerkeszteni, módosítani is, vagy például, ha interjúra kerül a sor, akkor az interjúhoz tartozó megjegyzést ide tudjuk rögzíteni. Végül pedig kaptunk egy naptárnézetet is. Itt most én nem vagyok benne biztos, hogy melyik dátumot vette alapul az Apex a naptárban történő megjelenítéshez. Nézzük meg gyorsan. Tehát itt egy kalendár típusú régióról van szó, ahol a dátum a jelentkezési beérkezés alapján kerül megjelenítésre. Ebben a naptárban azt láthatjuk, hogy ki mikor jelentkezett, de ha mondjuk én inkább arra lennék kíváncsi, hogy mikor lesznek az interjúk, akkor a személyes interjú időpontját kell kiválasztanom, és már is látom, hogy melyik napon kivel fogok interjúzni. Ebben a részben tehát megnéztük, hogy mire is jó a low-code, mit is jelent a low-code fejlesztés, és az egyik nagyon jelentős low-code eszköz az Oracle Application Express használatával percek alatt egy Excel táblából egy működő alkalmazást hoztunk létre. A következő videóban mélyebben is meg fogjuk nézni, hogy milyen szempontokat kell figyelembe vegyünk ahhoz, hogy az Excel táblánkból egy valóban jól működő és jól struktúrált alkalmazást hozzunk létre, ami aztán hosszú távon támogatja a munkánkat, és hosszú távon támogatja a vállalatunknak az érdekeit.